Köszöntöm nézőinket! A közelgő ünnepekre való tekintettel ma az 1994-es év karácsonyi hangulatát idézzük fel. Elsőként az egyes számú általános iskola diákjainak karácsonyi műsorát tekinthetik meg, majd a Várpolotai Bányászkórus 23 évvel ezelőtti ünnepi hangversenyéből hangzanak el részletek. Végül a berhidai gyermekek december 24-i templomi misztérium játékát láthatják. Tartsanak velünk! De nékünk egy gyermek születik, fiú adatik nékünk, kinek vállá lesz a fejedelemség, akit neveznek majd csodálatosnak, tanácsosnak, erős, hatalmas Istennek, az örökké valóság atyának és a békesség fejedelmének. Glória! Hogy Betlehemben született, az este a jászol almán, kis hajléktalan, szerint barmok közt, kedves bambíró. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, hogy anyja az Úr szolgáló leánya, és apja ács volt, dolgozó szegény, s az istálóban várt födére álljuk. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, a betlehemi kisded jászolára, amely fölött nagyobb fény tündököl, mint minden várak s kastélyok fölött. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, ki rómaihoz, barbárhoz, zsidóhoz, a kerek föld mindegyik gyermekéhez egy üzenettel jött, szeressetek. Ó, emberek, gondoljatok ma rá, amelyek nem kerülnek semmibe, egy jó szót szólni, egy beteget fölvidítani, óvatosan csukni be az ajtót, apróságunknak örülni, mindenért hálásnak lenni, jó tanácsot adni, egy levél megírásával örömet szerezni, jogos panaszt nem melegíteni fel újra, nem tenni szóvá, amit a másik hibázik, a levert hangulatot nem venni komolyan, nem sértődni meg egy félre sikerült szó miatt. Megtalálni a dicsérő, elismerő szót a jóra, megtalálni az együttérző szót a megalázottaknak, találni egy tréfászót a gyerekeknek, elismerni az elkövetett helytelenséget, örülni a holnapi napnak, bizonyos dolgokra aludni egyet, mindenre rászánni a kellő időt és gondot, és mindenben, de mindenben szeretettel lenni. Gloria, gloria, in excelsis Deo, gloria, gloria, alleluia, alleluia. Ti nagy, hatalmas messiásra vártok, ki fölkavarja majd a szabult világot, kinek hatalma tisztító vihar, ki poklot ostromol villámaival. Én Jézust várom, a kisgyermeket, ki báj, szelítség s égi szeretet. Vajudást vártok, eszmék harcait, vakgyűlölettel gőgkel küzd a hit. Viharzó harcot vív az öntudat, a szent szabadság zászlaj alatt. Én Jézust várom, a kis csecsemőt, és letérdelek lábai előtt.
Harang csendül, ének zendül, messze zsong a hálaének. Az én kedves kis falomban karácsonykor magába száll minden lélek. Minden ember szeretettel borul földre imádkozni. Az én kedves kis falomba a messiás boldogságot szokott hozni. A templomba hosszú sorban indulnak el ifjak vének. Az én kedves kis falomban hálát adnak a magasság Istenének. Mintha itt lent a nagy Isten szent kegyelme súgna, szálna, az én kedves kis falomban, minden szívben csak szeretet lakik máma. Bántja lelkem a nagyváros durva zaja, de jó volna tiszta szívből oda haza. De jó volna tiszta szívből úgy, mint régen fohászkodni, de jó volna megnyugodni. De jó volna mindent elfeledni, de jó volna játszadozó gyermek lenni. Igaz hittel, gyermek szívvel a világgal kibékülni, szeretetben üdvözölni. Ha ez a szép rege igaz hitté válna, ó, de nagy boldogság szállna a világra. Ez a gyarló ember, ember lenne újra, talizmánja lenne a szomorú útra. Golgota nem volna ez a földi élet, egy erő hatná át a nagy mindenséget. Nem volna más vallás, nem volna csak ennyi. Imádni az Istent, és egymást szeretni. Karácsonyi rege, ha valóra válna, igazi boldogság szállna a világra. A föld ura, nem várta őt palota, sötét barlang nedvesen, ezt akartad, Istenem? Értsétek meg, emberek, ezt akarta értetek. Nem kellett a palota, egy volt csak az óhaja, hogy az Isten is, amelyik ti néztek az egeket. Nem várta őt palota. Térden lemerték, ura,
Szúrószalma közepén született meg, mint szegény. Selyembásony nem kellett. Atyátnak ez hogy tetszett? Értsétek meg, emberek! Ím ezt tette értetek. Selyembásony nem kellett. Azt akarta, lelketek dísze, kincse, melege legyen atya öröme. Bár selyemre nem telle, térdejre mert Istened. Istennek a gyermeke, mégsem várta senki sem, néhány pásztor senki más, szegényes kis fogadás. Értsétek meg, emberek, elfogadta jöttetek, nem várta őt senki sem, az legyen a szent csere, amikor majd visszamegy, kövesse őt sem, szent csere. Nem fogadta senki bár, térdelj le, mert Isten ám. Síró rívó kisgyermek, ő lenne az Istened, puha rózsás kiskeze, a föld tartó ereje. Értsétek meg, emberek, gyenge lettő értetek, síró rívó kisgyerek olyan, akit megszeret, felnőtt és a kisgyerek, akar lenni köztetek. Síró rívó kisgyerek, térdelj le, mert Istened.